Láttam át engem amúgy? Hát mutasd meg magad. Hát mutasd magad. Na, belőjük a kameráját? Na, lőjük már be a kamerát. Na, lőjed. Mi az? Lőjed. Gépfegyver, vagy mi a faszom? Lőjen. Hát akkor mi szerinted? Na, lőjed. Na, de nem azt mondom. De felfogtad, tedd a fülhallgatód. Felfogtad, hogy egész éjszaka nem lehet tőled aludni? Felfogtad? Aha. Felfogtad? Hoppas, haller, geci! Most kapott Annyira ordító, mint egy vadállat, mi van veled, jó gyerek? Jaj, Geci, megöli az asszony. De engem nem érdekel, vedd azt a fülhallgatót, Ne. gecibe. Meg vannak zavarodva, látod? Te vagy megzavarodva, te! Egy hetre nem lehet tőled aludni. A te Tika csicska hangodra kell sallára. felébredni. Ha mi van veled? Adjon neki. Anyu, ne bánts! Mi van veled, Sanyi? Tudod, hogy ilyen Sanyi. hangos van, mint a 11 Sanyi. évben. De szép macska vagy, Sanyi. Te vagy egy Ez buzi mi? köcsög gyerek Ez vagy. mind a Jessica csinálja. Ez te vagy egy De nem a megbűnő Jessica. hülye. De szép. Állatja, egy szemétláda, mocskos. Látod? Hogy nem lehet tőled aludni egy hete. De szép Mi macska van vagy, Sanyi. veled? Jaj, elvesztözöttet, mama. Képzelj el. Tikasár. A fülhallgató Ezt Adjon mind neki. a Jessica csinálja, látod? ordító, De mint ő egy nem kutya, Jessica, de bassz büdös meg. köcsög. Adjon neki. Menj Nagyon neki, légy csúnyán szíves. beszél a Kutya olyan fia. vagy. Nagyon csúnyán beszél, adjon neki. Annyira ordító. Adjon egy két füles neki. Nem lehet tőled pihenni egy hete. Egyiptomom, ez mi volt, tesó? Na, gyerekek, itt megmutatta kemény csávot pecsitkút a salleroknak. Várj, ezt Na, most kapcsolják kamerát, büdös köcsög. a Sanyi lebukott anyunál. Sanyika.